refluxbetegség felismerése és elterjedése nagy mértékben megnőtt az utóbbi évtizedekben. Ennek több oka van. Egyrészt az, hogy járványként terjed az egész fejlett világban az elhízás. Másik pedig az, hogy a mozgásszegény életmód is jellemzővé vált sajnos elsősorban a nyugati társadalmakban. Maga a reflux szó annyit jelent, hogy a gyomorsav, ami ugye a gyomorban termelődik, az a gyomorszáj záródási elégtelenség miatt visszaáramlik a nyelőcsőbe. Ezt könnyen el lehet képzelni, hogy anatómiai szituáció miatt, hogy ez elsősorban este, illetve az éjszakai órákban fordul elő. Ezen kívül a reflux betegségnek létezik egy szezonális ingadozása is, elsősorban a tavaszi, a koratavaszi és a kora őszi hónapokban jelentkezik. Valószínűleg az évszakok változását éli meg így a szervezet. Amit még fel lehet hozni hajlamosító tényezőként, az előbb említetteken túl a funkcionális eset, tehát sokan a refluxbetegséget pszichoszomatikus kórképnek is tartják, vagyis lelki problémákhoz is társulhat. A betegek leggyakrabban azzal a panasszal jönnek, hogy főként az esti éjszakai órákban a sav visszaáramlik. Amennyiben a sav visszaáramlás eléri a torok nyálkahártyát, a nyelvnek az ízlelő bimbóit, ebben az esetben savanyú szájszag, illetve savanyú érzés jelentkezik. Ezen kívül a tünetek lehetnek még hasi puffadás például, ez egy nagyon jellemző tünet, akkor a gyomorszájtájon fájdalom jelentkezik. Mindezek a panaszok testhelyzettel egyértelműen összefüggésbe hozhatók. Este 6 óra után lefekvés előtti bőséges étkezés is kiválthatja a panaszokat. Pláne akkor, hogyha zsíros, illetve fűszeres vagy forró ételek elfogyasztása történik, akkor a panaszok sokkal erősebbek lehetnek. A refluxbetegség nagyon szegényes tünetekkel jelentkezik, sok esetben nem típusosak a tünetek, hanem gégésztől, tüdőgyógyásztól érkezik hozzánk a beteg, hogy itt köhögéses rohamok jelentkeznek, állandó torokgyulladás, orrmellékgyulladás, és ezért a gégész vagy éppen a tüdőgyógyász gondol arra, hogy az egész állapotot végülis a sav visszaáramlása idézheti elő. A legfontosabb, hogy este így nyomorra feküdjenek le, esetleg ha a panaszok súlyosabbak, az ágynak a feji végét meg lehet emelni, hogy ne teljesen vízszintes helyzetben történjen az alvás folyamata. Ezen kívül olyan ételeknek a kerülését is érdemes megfontolni, amelyek a gyomorszáj záródását megzavarhatják. Ilyen például a csokoládé, a kávé, a tea, esetleg az alkoholfogyasztás. Azonban, ha ezek a reggeli órákban történik, ezeknek az ételeknek a fogyasztása a napközbeni függőleges testhelyzet miatt sokkal kevésbé fordulhat elő a refluxos tüneteknek a jelentkezése. A reflux betegség szerteágazó tünete mellett nagyon jó kezelhető állapot, ezért manapság már igen ritkán kerül sor műtétre. A kezelés alappillére a savgátlás, a diétás ajánlások betartása mellett, főként az esti órákban érdemes erre erős savgátló gyógyszert szedni, de a reggeli órákban is érdemes szedni, amíg a panaszok intenzívek, napi 2-szer szoktuk ajánlani a savgátlóknak a beszedését. Ez később napi esti egyszeri dózisra vonatkozhat, majd néhány hét után ez a kezelés is elhagyható. Ez egy jóindulatú betegség, az esetek legnagyobb részében a előbbi kezelésre lényegében a panaszok teljesen megszüntethetők, viszont el kell mondani, hogy amilyen könnyen elmúlnak a panaszok, olyan könnyen vissza is térhetnek. Abban az esetben a savgátló kezelés nem használ, további gyógyszeres kezelésre van lehetőség. A gyógyszerek azon csoportja, amelyek a gyomor ürülését segítik elő, ebből többféle készítmény is Magyarországon rendelkezésre áll, azok segítik, hogy a gyomortartalom ne a nyelőcső felé
folyjon vissza, hanem természetes úton, a vékony beleg felé távozzon. Emiatt a savgátló kezelést ki lehet egészíteni az úgynevezett prokinetikumok adásával, tehát ezeknek a gyomormozgatószereknek az adásával. Abban az esetben, ha reflux betegség gyógyszeres kezelésre egyáltalán nem reagál, súlyos tüneteket okoz, hosszantartó, évekig kitartó állapotról lehet szó, akkor megfontolandó a műtétnek az elvégzése, ugye ritkán kerül sor, ugyanis az esetek nagyon nagy részében gyógyszerrel kezelhető állapotról van szó. A műtét legtöbb esetben laparoszkóposan elvégezhető, sőt újabban már az endoszkópos módszerek is szóba jöhetnek. Minden esetre a műtétet a sebész rendkívüli módon megfontolja, hiszen maga a műtéti eljárás altatással jár és kockázatai lehetnek.